Sok szeretettel üdvözlök újra mindenkit a Kisvakond csatornán. Van egy adósságom, adós nem szeretek lenni, úgyhogy megadom. Megmutatom, mi történt a vaníliákkal, hiszen 2022. november közepén vásároltam egy kis cserepet, amiben 3 kis vanília növény volt, hát kis 30 cm-es vanília növény, és hát azóta én ezt a 3 vanília növényt nevelgetem, pontosabban 2-t, hát egyet édesanyámnak ajándékoztam. És hát azóta a kis körülbelül 30-35 centis növénykék, mutatom, egy icipicit megnőttek, ugye akkor lehet nevetségesnek mutatott, hogy mellé tettem ezeket az óriási nagy támkarókat, amiket bevontam, ugye videóban mutattam, hogy hogyan vonom be egy ilyen kókusz rosttal lényegében. Hát a helyzet az, hogy 30 centis növényke 2022. novembertől mostanáig 1,30 m lett, és nagyon-nagyon-nagyon jó ötlet volt ez a kókusz rostos valami. Megmutatom, hogy miért. Ugye a vanília növény is egy orchidea, és ilyen léggyökerei vannak. Hát annak idején ilyen nagyon-nagyon vékony bajuszkák voltak, de azok leszáradtak, és helyette ilyen jó vastag bajuszkákat eresztett. Ezek a léggyökerei, és ezekkel tud kapaszkodni is, és látható, remélem, hogy a léggyökerek segítségével gyakorlatilag belebújt ebbe a bizonyos kókusz rostba, és ha egy picit fordítok a cserépen, akkor látni fogjuk, hogy lényegében teljesen átszőtte ezt a bizonyos botocskát. Itt feljebb is látszik ott egy léggyökér, ami onnan jön be keresztül így mindenen. Tehát ez egy nagyon-nagyon jó ötlet volt, és imádja a vanília ezt a bizonyos kapaszkodót, de itt feljebb is, egész felül is meg tudom mutatni, hogy a léggyökerek behatolnak ebbe a kókusz rost dologba, vagy ott még feljebb, és gyakorlatilag így kapaszkodik meg a növény. Hát ott már kapaszkodna, de már nem lesz neki hova. Úgyhogy mindenképpen most azt fog következni, hogy ezeket át fogom ültetni, hiszen a cserép az hát szinte öklömnyi, a növény meg már 1,30 m, és azért be is vásároltam már az új cserepeket, ami hát méreteiben már jócskán túlmutat az előző cserepeken, hiszen a növény is jócskán túlmutat az eredeti méretein. Hát néhány tapasztalatot elmesélnék arról, hogy ezt a növényt hogy sikerült tartsam. Nekem úgy tűnik, hogy jól érzi magát, nagyon kellemes, üdezöld levelei vannak. Az a tény, hogy a léggyökerek színe az ilyen világos, az mindent elárul a növény egészségi állapotáról, vagy itt is meg tudom mutatni. Ha ilyen szép színű a léggyökér, az azt jelenti, hogy az orchidea jól érezi magát. Itt is meg tudom mutatni, nagyon szép, világos léggyökerek vannak. És hát jövőre elméletileg 3 éves lesz a növény. Jövőre megint nagyot fog nőni, nagyobbat, mint eddig. És megtörténhet, hogy jövőre már babot is terem. Nekem vanília babot, ugye tudjuk, hogy a világ második legdrágább fűszere a vaníliabab. Egyetlen egy napig virágzik a növény, aznap, ha nem porzódik be, nem lesz gyümölcse, és azok az élőlények, amik őshazájában őt beporozzák, azok kihaltak, és ezért az egész világon úgy működik a vanília termesztés, hogy gyakorlatilag szorgos kezek, emberi kezek beporozzák a vanília összes virágát, egyenként, kézzel. Hát ez az egyik oka annak, amiért ilyen drága, a másik oka pedig az, hogyha szaporítjuk a vaníliát, és dugványról lehet ezt a legkönnyebben csinálni, akkor lényegében az elduggatott dugvány csak még őshazájában is, ahol a körülmények tökéletesek a számára, még ott is csak körülbelül harmad vagy negyed évbe terem. Tehát egy kényes nyafka növény,
ami igen-igen magasra nő. Hát ez a 1,30 m, ez még igencsak kölyök. Lesz ő majd még 3 meg 4 méter is valamikor talán. Egyenlőre meg fogom változtatni a támrendszerét is, és ugye alakítok rajta, hogy gyakorlatilag úgymond tudjon tekeregni magának. Amit szeretnék aláhúzni, és nagyon fontosnak tartom, a táptalaj. Nagyon-nagyon szerencsésen választottam táptalajt. Gyakorlatilag 6 hónap után cserélni kellett volna, vagy legalábbis tápoldatozni, de nem volt a növény tápoldatozva soha, egyik sem. Az egyik kicsit szebben nőtt, mint a másik, és talán a színe is sötétebb egy kicsit. Ennek egész egyszerűen annyi az oka, hogy ennek az elhelyezése kedvezőbb, és most tél van, ez kevesebb fényt kap, ez meg többet, és ezért ez egy picit most élénkebb, de évközben egyforma volt mind a kettő. Úgyhogy azt kell még róla tudni, hogy nem támadta meg semmi. Volt a lakásban levő növényeken különböző kártevő tetvek, ugye, de ezeket nem támadta, tehát nem volt ilyesmivel problémám. A locsolás tekintetében nagyon kényesek. Általában hetente, de volt úgy, hogy 2 hetente öntöztem meg, és mindig merítéssel öntözöm, illetve szoktam locsolgatni a leveleket is, hát itt még itt-ott egy cseppecske látszik, és ilyen spriccelővel néha megspriccelem ezt a botocskát, célzom, de hát megy a levelekre is, és ezt ő nagyon szereti. Visszatérve a talajra, nagyon szerencsém volt, és nagyon eltaláltam a talaját. Ez lehet olyat is kapni, hogy konkrétan vanília termő talaj, de én nem ilyet vásároltam, hanem ezt a terméket, és egyáltalán nem reklám, mert semmiféle közöm nincs hozzá, de a neve az Dr. Soil, pontosabban a márkája, és ezen belül ugye a földi orchideáknak szánt keverék, biohumusszal, sokkal kevésbé szemcsés, tehát kisebbek a darabkák benne, mint a hagyományos orchidea földbe, tehát például amit a pillangó orchideák alá szoktunk tenni. Azt is meg tudom mutatni, az általában ilyen fenyő vagy háncs darabokkal teli jó rögös. Ez a talaj nem ilyen, viszont tény, hogy a tetejére tettem kisújnyi vastagságban a hagyományos orchidea talaját, azért, mert egyrészt szerintem nagyon jól néz ki ez a rögöcsös valami, másrészt pedig ezzel szerettem volna úgymond lefedni a talajt, hogy kevésbé veszítse a nedvességet. De maga a gyökér az ebbe van benne, és ez nagyon-nagyon jól működött. Tehát ezt mindenkinek ajánlom. A cserép is nagyon bevált, ugye ez az a fajta cserép, amelyik dupla, tehát van egy belső rész, amiből lukakon ki tud csorogni a nedvesség, egy alsó részbe, és ezt ki szoktam így ugye emelni, ezzel megmerítem, jól átitatom a talajt nedvességgel, utána pedig visszateszem ebbe, és ki tud csorogni, és a fölösleg ugye ott alól raktározódik. Hát most is látható, hogy ott alól raktározó van egy kis víz, és ugye fölötte lábakon áll az a cserép, amiben lényegében a növény benne van. Egyáltalán nem olyan nehéz tartani, mint amennyire leírják, meg amennyit hallottam róla. Ugye az előző videóban én elmeséltem, hogy mennyire kényesnek tartott növény. Igazából nagyjából megegyezik az igénye egy hagyományos orchideájéval, talán egy picit több nedvességet igényel, több helyet igényel, több törődést igényel, de ettől eltekintve nagyon kényelmesen és könnyen tartható növény a vanília, úgyhogy mindenkinek ajánlom, és ha jövőre teremni fog, akkor majd együtt videóba kézzel beporozzuk, vagy idén most már, bocsánat, teremni fog, akkor együtt beporozzuk egy videóban, és együtt megnézzük majd, hogy hogyan is néz ki igazából a vanília fűszer, a vanília bab. Hát ennyit szerettem volna elmesélni, köszönöm a megtisztelő figyelmet, a viszontlátásra!